60 centis csuka. Ezek a wobblerek simán használatosak, csak nem az otthon megszokott ilyen 8-10 centis méretben, hanem inkább ilyen 14, 16, 18 centisek nyugodtan felkerülhetnek. És ugyanezzel a bottal juttathatjuk be a gumihalakat is, amik szintén inkább ilyen 15 centi körüliek. És ajánlatos őket néha még meg is patkolni egy másik horoggal, mert a hosszuk miatt előfordulhat, hogy amikor rámar a csuka, mint például ennél, és elkapja a gumihal farkát, akkor bizony lemaradunk róla. A harmadik bot az pedig egy vékonyabb, és talán az otthonihoz leginkább használatos felszerelés. Egy 30 g dobótömeg körüli bot, amivel leginkább a 4-es, 5-ös körforgókat és a könnyebb kis villantókat kell bedobálnunk. Ennek az előnye, hogy nagyon sokat lehet vele dobni, mert bizony fárasztó egy kicsit a nagyobb felszereléssel dobni, és azért ez a könnyebb bot és a könnyebb csali pihenésként sem rossz. Arról nem beszélve, hogyha messzebb kell megállnunk az ígéretesebb helyektől, akkor lazán el tudjuk juttatni oda a csalinkat, nagyobb dobótávolság miatt. De, hogyha itt igazán a nagy halakat akarjuk kifogni, és a nagy csukákat, akkor bizony ki kéne cserélnünk az ekkora méretű villantókra, és ehhez már vagy az ekkora méretű körforgókra, mert igazából ezek válnak be itt a hatalmas ilyen 10 kg fölötti dögökhöz. Végem lesz. Nyugi. Egy kicsit, ha cseréltél? Ez hihetetlen, gyerekek. Meg fog indulni, azt is, az biztos. Forogsz? Persze. Nyugi, bazd meg. Eset kiestél. Nehogy elmenjem. Ez hihetetlen mekkora, gyerekek. Gyerekek? Azt a rohadt. Nem baj, hadd menjen, el fog áradni. Kis féket Engedd a féket. Engedd nekem, Zavi. És azt sem tudja, hol van. Engedem már három. Nézd, halat mutasd, ne engedd. Ne tekerjél rá, engedd. Mindig annyi legyen, egy bothossznyi zsinór legyen. Ne? Adjad. Fogd meg. Emeld be. Nincs az az Isten. Ez 14-es, 15-ös. Hülye vagy? Hallod? Igazán, ez nem 15-ös, ez itt is kapitaliptika. Ordinári Szevasz, haver. Kapott egy csókot. Beavis and Butthead, ez hihetetlen. Ezekből a rángató vagy csukló csalikból is többfélét különböztetünk meg. Nekem ezek a kedvenceim, mert ezek adják a legnagyobb kreativitást a horgásznak. Tulajdonképpen vannak olyanok, amelyek süllyednek, de mindegyiknek az az ismérve, hogy ugye nincsen terelőlapkája. Tehát én adom meg neki, hogy mozogjon. Ez a fajta például, ez teljesen a vízfelszínen mozog, ezt most nem nagyon lehet használni, mert a halak mélyebben vannak. De vannak olyanok, amelyeknek már van egy kis előkiképzett ilyen wobbler-szerű része, és akkor az már egy kis billegést is ad a halnak. És fajsúlyuk szerint is lehet őket csoportosítani. A leginkább kreatív csalik azok, amelyeknek a fajsúlya megegyezik a vízével, vagyis ilyen lebegő műcsalik. És vannak süllyedő változatok is, amelyeknek az az előnye, hogy be tudom állítani, hogy milyen mélységben kezdjem el vele az animálást. Tehát megvárom, amíg lesüllyed egy 2 méter mélységre, és akkor kezdem el mozgatni.
Hoppá! Komoly lesz. Ez szép. Dolgozik jól. Jól dolgozik, gyerekek. Szép ez. Gyönyörű. Ó, gyönyörű lesz ez. Hát ilyen kis egyencsuka. Otthon azért, hopp, sajnos elment. Hát igen, nagyon a szája szélébe jött. Nem baj. Hát látható, hogy a csalikban nem nagy a különbség az otthoni horgászat, csuka horgászathoz képest. És bizony azt figyeltük meg, hogy a helykiválasztásban sem nagyon különbözik az otthon megszokottól. Ugyanis itt is ezt az 1 méter és 3 méter közötti vízmélységet kell keresnünk, holott az itteni tengeröblökben bizony a 15-20 méter mélység sem ritka, és az ilyen nádassal, kövekkel, parti törésekkel tarkított részeken dobálunk. A helyes helykiválasztást az jelzi a legjobban, hogyha néhány mélyebbre sikerült húzás után növényzet kerül a horogra. Mert az azt mutatja, hogy a talaj fölött felnövekvő növény, vagy éppen lepusztult növény ősszel jó búvóhelyet ad a csukáknak, és az az ideális vadászterületük. Tehát ha egy olyan részt találunk, ahol a part is tagolt, a vízmélység 1 és 3 méter körüli, és az aljzatról felnő növényzet olyan fél méter, 1 méter magasságig, akkor ott érdemes dobálnunk. Remélem, hogy sikerült néhány érdekes és izgalmas percet nyújtanunk. Találkozzunk máskor is. Addig is mindenkinek feszes zsinort és halszagú kezeket.